Üdvözlöm a kedves nézőket, Dudás Lajos vagyok, és a mai epizódban 10 olyan játékot szeretnék bemutatni, aminek a megjelenését az idei évben nagyon várom. Mielőtt bemutatnám a kedves nézőknek ezt a 10 játékot, szeretnék egy kicsit mesélni arról, hogy milyen élmény is volt ezt az epizódot elkészíteni, ezt a top 10-es listát elkészíteni. Egyrészt szórakoztató volt, másrészt pedig tanulságos, ugyanis úgy vágtam bele ennek az epizódnak az elkészítésébe, hogy volt nekem egy elképzelésem, hogy mindenképp mi lesz az a 10 játék, biztosan az a 10 játék lesz ezen a 10-es listán, amit én előre eldöntöttem magamnak, hogy mi az a 10 játék, amit én nagyon várok, hogy idén megjelenjen. És aztán átnéztem több száz játékot az interneten, videókat megnéztem, preview-kat megnéztem, interjúkat a készítőkkel, szabálykönyveket, fényképeket, és ebből a 10 játékból, amiről én azt hittem, hogy ebből fog állni ez a 10-es lista, bizony legalább a fele fel sem került erre a listára. Sőt, volt olyan játék, ami másfél órával a forgatás kezdete előtt egy előkelő 4. helyről került le erről a listáról, ugyanis egy utolsó adategyeztetést végeztem a forgatáshoz a játékokkal kapcsolatban, és miután ezt a játékot én nagyon vártam, hogy megjelenjen idén, és adatokat gyűjtöttem hozzá, másfél órával a forgatás előtt tűnt fel nekem, hogy ez a játék nem is 2017-ben, hanem csak 2018-ban fog megjelenni. Úgyhogy fájó szívvel le kellett húznom erről a listáról, és a 11. helyezett nagy örömmel vette tudomásul, hogy mégis bekerült ebbe a videóba, és felugrott a 10. helyre. De ennyit arról, hogy hogyan is állítottam össze ezt a listát, hogyan készült ez az epizód. Vágjunk bele, lássuk, mi az a 10 játék, aminek a megjelenését nagyon várom idén. Lássuk, és kezdjük a 10-kel. A 10. helyezett egy kisméretű, kisdobozos játék, aminek a címe Tortuga 1667. A Tortuga 1667-et 2-től 9 főig lehet játszani, egy pici szőnyegen, egy pici maton, amin van 2 kalózhajó, a Jolly Roger és a Flying Dutchman, Tortuga szigete, és a spanyol aranyszállító flotta, amit a 2 hajó legénysége fosztogat. A játék elején mindenki kap egy hűségkártyát. Ha páros számú játékos játsza a játékot, akkor vagy angol, vagy francia országhoz való hűséget húz minden játékos. Ha páratlan számú játékos játszik, akkor egy játékos Hollandiához lesz hűséges. Mind a 2 hajón vannak tiszti pozíciók. Ugye, ha 2 játékos játsza a játékot, akkor mind a 2 játékos az kalózhajóknak a kapitányát alakítja. Ha több játékos játsza, akkor a különböző tiszti pozíciókat töltik be sorra a hajón, és természetesen vannak egyszerű legénységi tagok is. A játék célja az, hogy a 2 kalózhajó legénysége minél több aranyat raboljon el a spanyoloktól, viszont ezt megnehezíti az a tény, hogy a hűségkártyák miatt előfordulhat, hogy a kapitánynak és a legénységnek más-más nemzethez húz a hűsége, úgyhogy a legénység bizonyos tagjai esetlegesen megpróbálhatnak egy ilyen fosztogatásnak keresztbe tenni a hűségkártyájuk alapján. Van egy eseménypakli, ez az eseménypakliból mindig ki kell rakni 5 lapot, képpen lefele, ezek a lapok pozitív vagy negatív irányba is befolyásolhatják a hajó sorsát.
a különböző akciókat, tehát a fosztogatástól kezdve odáig, hogy esetleg valakit a hűsége miatt partra akarnak tenni a hajók legénységéből, ezeket pedig szavazólapokkal döntik el a játékosok. Minden játékos számára vannak hozzáférhető akciók, tehát olyan akciók, amelyeket játékos mindegyik karakter képes végrehajtani, és vannak olyan akciók, amik bizonyos rangokhoz, tehát kapitányi, elsőtiszti, egyéb ranghoz kapcsolódik, csak az a játékos hagyhatja őket végre, aki az adott rangot, pozíciót betölti. A partra tett karaktereket Tortugára kell elhelyezni, azonban a számukra sincs elvesztve minden, mert egyrészt a legelső karakter, aki megérkezik Tortugára, az lesz Tortuga kormányzója, és számára is rendelkezésre állnak speciális akciók, plusz a Tortugán partra tett karakterek bármikor megpróbálhatnak visszajutni a különböző kalózhajókra. Kimondottan tetszik nekem ez a játék, ezért is került fel erre a 10-es listára. Ami előtt rátaláltam erre a játékra, nagyon nagy csalódást okozott, és nagyon elkeserített engem kalózos témába a Pirate Republic című játék, és ezek után nagy vigasz volt, nagy öröm volt a számomra, hogy megtaláltam a Tortuga 1667-et, amit mindenkinek ajánlok a figyelmébe, mert egy nagyon jó kis játéknak tűnik. A 9. helyezett egy olyan játék, ami ezen a listán nekem a Shut Up and Take My Money szerepét tölti be. Nagyon keveset lehet erről a játékról tudni, ami nem más, mint a Legend of the Five Rings The Card Game. Ugye 2015-ben az Alderac eladta a Legend of the Five Rings-hez fűződő jogokat a Fantasy Flight Games-nek, akik már akkor megígérték, hogy 2017. augusztusában a Gen Con-on fog megjelenni az ő kiadásukba a Legend of the Five Rings. Amit tudni lehet róla, hogy LCG formátumban fog megjelenni, Living Card Game lesz, viszont az ígéretek szerint, bár ugye ezt a játékszabályokat nem veszik át, viszont az eredeti gyűjtögetős kártyajátéknak a hangulatát mindenképp megpróbálják majd visszaadni. Nem lehet tudni, hogy ki lesz a szerző, nem lehet tudni, hogy konkrétan milyen formátumban lesz megvalósítva, hány játékos játszhatja, viszont a világ hangulata engem annyira megfogott évtizedekkel ezelőtt, és annyira szeretem Rokugant, hogy a 9. helyre befért nekem ez a játék, és nagyon-nagyon várom, hogy megjelenjen. Főleg azért, mert vannak olyan pletykák a Fantasy Flight Games házatájáról, hogy nem csak egy LCG-ben gondolkoznak, amikor megvették a Legend of the Five Rings-nek a jogait, hanem hasonlóan a Star Wars franchise-hoz, vagy a tavalyi évig a Warhammer 40.000 franchise-hoz, itt is mindenféle játékot terveznek a világon, tehát figurás játékot, társas játékot, csatajátékot, taktikai játékot, kártyajátékot. Úgyhogy ezért is, kicsit befolyásolva, elfogultan ezért is nagyon várom, hogy idén augusztusban megjelenjen az új, nem gyűjtögetős Legend of the Five Rings kártyajáték, és játszhassak vele, és újra irányíthassam a Daruklánt. A 8. helyezett egy olyan játék, amikor kitaláltam, hogy ezt a listát megcsinálom, el nem tudtam volna képzelni, hogy egy ilyen játék felkerül erre a listára, és ez nem más, mint a New York Slice a Bezier Games-től. A New York Slice egy pizzás doboz alakú dobozban egy pizza játék. A játéknak az a lényege, hogy pizza szeletek vannak a dobozba, amiből összeállítunk 11 szeletből álló pizzákat. Minden egyes ilyen összeállított, képpel lefelé összeállított pizzára ráteszünk egy napi ajánlatot, majd minden körben más játékos ezt a pizzát felfordítja, összeállítja, és elosztja, felvágja a pizzát annyi felé, ahány játékos van. Tehát ugye 11 szelet van, de hogyha 3 játékos van, akkor tetszőleges arányban 3 fele osztja a szeleteket,
és az egyik ilyen adagra ráteszi a napi ajánlatkártyát is. Ezek a napi ajánlatok, ezek bónuszpontokat vagy levonásokat adhatnak, befolyásolják a megszerezhető pontok számát. Minden egyes pizza szelten van egy szám 1-től 11-ig, és miután mindenki kiválasztotta, hogy melyik darab pizzát veszi el magának, az abban a darabban lévő szeleteket vagy egyből megeheti, úgymond, és akkor pontokat kap, vagy pontokat is veszíthet. Ez a pizzán lévő feltételektől függ, hogy pepperoni, vagy sajt, vagy paprika, vagy kolbász, vagy mi van rajta. Vagy azt mondhatja, hogy megtartja képpel felfel a játék végéig, és a játék végén, akinek egy adott számértékből, mondjuk 6-os számú pizzaszerből a legtöbb van, az kap 6 pontot, akinek a legtöbb 8-as számú szelet van a birtokába képpel felfel, az kap 8 pontot, és így tovább, és így tovább. Egy végtelen egyszerű játék, nem mondanám, hogy partijáték, filler game-nek nevezhetjük, két komolyabb játék közt 30 percben le lehet játszani egy partit. Nekem amikor ezt a játékot megismertem, a Sushi Go jutott eszembe róla, tematikusan, mert ugye a Sushi Go egy kártyajáték. Hát ez pedig, ezek a szeletek most kártyának is nevezhetnénk, de nem egy klasszikus értelemben vett kártyajáték, de a témája, hogy egy párféle variáció van, és akkor abból lehet kombózni. Nekem egyből a Sushi Go jutott eszembe róla, amit szintén nagyon szeretek, és én nagyon várom, nagyon ki akarom próbálni a 8. helyezett New York Slice-t. A 7. helyezett a Terminátor, a hivatalos társasjáték. A Terminátor társasjátékban azt tetszett meg nekem, hogy 2 táblán, 2 idősíkon játszódik a játék. Van egy 1984-es és egy 2029-es idősík. Egy játékos irányítja Skynetet, Skynetnek az összes egységét, a többi játékos pedig az emberi ellenállás különböző szereplőit irányítja. Az 1984-es táblán inkább személyes küldetések vannak, itt helyszínek vannak, picit emlékeztet a Arkham Horror táblájára, tehát ilyen nagy alakú helyszíneket kötnek össze egy-egy vonalú útvonalak, és ebben az időségben inkább személyes karakterküldetések vannak. A 2029-es tábla egy az egybe egy taktikai csatajáték tábla, a atomháború sújtotta Los Angeles romjai, emberi ellenálló egységek harcolnak terminátorok, hunter-killerek és egyebek ellen. Minden oldalnak van egy alapküldetése, és van egy küldetéspakli. Ezeket a küldetéskártyákat fel lehet fedni, és ezeket a küldetéseket az 1984-es táblán mind a két fél végrehajthatja. Tehát ketté van osztva a kártya, és van ott egy emberi ellenállás és egy Skynet küldetés. Amelyik fél először összegyűjt 7 győzelmi pontot, az nyeri meg a játékot. Arányaiban ezt úgy kell elképzelni, hogy az alapküldetés mind a két fél számára 4 győzelmi pontot ér. Nekem még nagyon tetszett a játékban, hogy a két időség hatással van egymásra. Tehát az 1984-ben végrehajtott küldetések hatással vannak a 2029-es eseményekre. Többek között akár készleteket is el lehet rejteni, úgymond 1984 Los Angeles-ébe, ugye, amit később 2029-ben az emberi ellenállás tagjai meg tudnak találni és fel tudnak használni. A játékosok, a karakterek, különböző csoportok akciókat hajtanak végre a játékban. Az akciók azok kártyaformátumúak, a harc az kockadobásos, minden karakternek, minden egységnek, minden figurának van egy támadóértéke, egy védőértéke, annyi kockával dob, amennyi a támadóértéke, ugye a célszáma a megcélzott ellenfélnek a védőértéke,
és kártyákkal, különböző kártyahatásokkal, ezt úgy kell elképzelni, mint a Fury of Draculába. Különböző kártyahatásokkal lehet befolyásolni pozitív vagy negatív, tehát vagy védekező vagy támadó irányba a harcot. Nagyon szépen néz ki a jelenlegi hozzáférhető képek és videók alapján, nagyon szépen néz ki a játék. Nekem ami megfogott benne és amiért felkerült erre a listára, az a két időség, a két külön tábla, és ahogy lehet hatni a két idősíkon a másik idősíkra, legalábbis az 1984-esen biztos, hogy lehet hatni a 2029-esre. Úgyhogy ez az összkép az, ami engem megfogott a Terminátor a hivatalos társasjátékba, és azért kerül fel erre a listára a 7. helyen. A 6. helyre egy olyan játék került fel, ami egy tévésorozat alapján készült, mégpedig egy olyan tévésorozat alapján, amit én nagyon szeretek. Egy sci-fi sorozatról van szó, aminek az a címe, hogy Doctor Who. És a 6. helyezett a Doctor Who Time of the Daleks társasjáték. A játékot a Gale Force 9 készíti, akik abszolút minden idők számomra kedvenc sorozatából, a Firefly-ból is csináltak már társasjátékot, ami nagyon jól sikerült. Most úgy döntöttek, hogy megveszik a Doctor Who társasjáték készítési jogokat, és csinálnak egy társasjátékot. A játék valamennyire emlékeztet a Firefly-ra. A játékosok a doktor különböző megtestesüléseit, különböző arcait alakítják, akiknek van egy kis saját táblájuk, saját TARDIS-uk, ez hasonlít ugye a Firefly-ba a saját kis űrhajó táblánkhoz. A doktorok a Firefly-hoz hasonlóan felszereléseket szerezhetnek, nagyon fontos szerepet játszanak a kompanionok, a különböző doktoroknak a különböző társai, és küldetéseket kell megoldaniuk, külön-külön. A küldetések megoldásához egy maximum 8 darabos kockatartalék áll a doktorok rendelkezésére. Ezek a kockák hasonlóan a különböző Fantasy Flight Games-es, tehát Imperial Assault vagy egyéb játékokhoz nem sima hatódalú kockák, hanem különböző szimbólumok, különböző színűek, különböző szimbólumokat tartalmaznak, és minden egyes küldetésnek megvan, hogy milyen színű, milyen szimbólumú kockák esetén sikeres a küldetés. Alapjában véve különböző idősíkok és helyszíneken lehet ezeket a küldetéseket végrehajtani. Nincs egy olyan tábla, egy nagy tábla, mint a Firefly-ba, hanem van egy idősíkokat, időzónákat jelképező tábla. A Föld, egy spirális alakú mezőn a Föld halad afelé, hogy a Dalekek megtalálják és elpusztítsák. A különböző doktoroknak a különböző küldetésekkel ezt kell megakadályozni. Ha a Dalekek nyernek, akkor minden doktor veszít, viszont csak az egyik doktor tud nyerni. Van lehetőség arra, hogy a doktor különböző megtestesülései, tehát a játékosok segítsenek egymásnak a küldetések megoldásában, mert ugye ha veszítenek, mindenki veszít. Erre két lehetőség van, a doktorok segíthetnek az idő és a tér távolságából is egymásnak, ekkor egy adott próbához egy kockát adhatnak hozzá, viszont semmiféle veszély nem fenyegeti őket, vagy személyesen is odautazhatnak arra a helyszínre és abba az időben, ahol a másik doktor van, akkor teljes kockatartalékukkal is tudják akár segíteni az adott próbát. Viszont az ott felmerülő bonyodalmak és veszélyek őket is érintik. Húsvét van, és ha egyebek mellett a Jóisten ebbe a témába is odafigyel az én iváimra, akkor végre kapni fogunk egy jó Doctor Who társasjátékot. Én ezt nagyon szeretném. Az előzetes információk alapján szerintem ez egy jó játék lesz, és nagyon várom már, hogy 2017 közepén
kipróbálhassam ezt a játékot. Az 5. helyen szereplő játékhoz annyit szeretnék elmondani, mielőtt elárulnám a nevét, hogy szeretem az olyan játékokat, amiben van politika, szeretem az olyan játékokat, amiben lehet politizálni, sőt, az olyan játékokat is szeretem, ami kimondottan a politikáról szól. Nagyon szeretem például a Twilight Struggle-t, és a Campaign Trail, ami az 5. helyezett a listámon, egy nagyon hasonló hangulatú játék. A témája az, hogy az amerikai elnökválasztásokat lehet lejátszani, 2-től 6 főig, 2 játékos esetén az egyik játékos alakítja a republikánus, a másik a demokrata elnökjelöltet, 3 játékos esetén a harmadik játékos a független jelölt, 4 játékos esetén van demokrata elnök jelölt és demokrata elnök helyettes jelölt, valamint republikánus elnök jelölt és republikánus elnök helyettes jelölt, 5 játékos esetén ezek és a független elnök jelölt, 6 játékos esetén pedig van független elnök helyettes jelölt is, alelnök jelölt is. Egy amerikai állam táblán játszódik a játék, ahol rajta van a különböző államok által az elektori kollégiumba küldhető delegáltak száma. A célunk az, hogy az amerikai elnökválasztáson szükséges delegáltakat összeszedjük, tehát ha egy államba többséget szerzünk, akkor az ő elektorjaik ránk fognak szavazni. Adott mennyiségű regisztrált szavazóval és pénzzel indult minden jelölt. A jelöltek alapjában véve különböző személyiségek, kártyák, tehát van a kezdő, a zseni, a populista, és maga ez a kártya határozza meg, hogy az adott jelöltnek mennyi regisztrált szavazója, és mennyi pénze van. A jelöltünknek és az alelnök jelöltünknek is, ha van, választhatunk home state-et, tehát otthoni államot, ahonnan ő származik, és alapjában éve a játék köreiben a játékosok akciókat hajthatnak végre, 6 akció közül lehet választani, és ezeknek az akcióknak a kimenetelét egy akciókártyapakli határozza meg, amin viszonylag sok információ, de még áttekinthető információk vannak, tehát egy-egy kártyával több akciót is végrehajthatunk, de ez szép nagy grafikusan és minimális szöveggel nagyon érthetően rajta van a kártyánkon. Mihelyest egy adott államban többséget szerzünk, van egy nagy csík, nem kell számolni, ugyanis a különböző államoknak a delegáltjaitól függően van egy ilyen tokenje, egy lapka, és akkor azt rakjuk végig a csíkon, és akkor látjuk, hogy állunk, tehát nem kell számolgatni, hogy mennyi delegáltunk van. A kampányban van 2 tévévita, ennek a tévévitának is meghatározható ilyen kis tokenekkel a helyszíne, hogy melyik városban van, és ezeknek a tévévitáknak van egy alaptémája, ezek lehetnek nemzetközi, tehát külpolitikai témák, belpolitikai témák, fegyverviselési jogok, a közel-kelet politika, a globális felmelegedés, az adózás, és miután a vita elkezdődött, a résztvevő felek még ugyanazok az akciókártyákat teszik bele ebbe a tévévitába, hogyha olyan szimbólumú kártyákat tudnak minél többet letenni, ami szimbólumok, tehát ami a téma, úgy tudják megnyerni a vitát, de lehetőség van arra is, hogy a vitához új témát adjunk hozzá. Engem nagyon emlékeztet a játék a Twilight Struggle-re, de sokkal egyszerűbbnek tűnik, és ami hatalmas nagy előny számomra, hogy akár 6-an is lehet játszani. Kiegyensúlyozottnak tartom a játékot, izgalmasnak. Valamennyire ahhoz, hogy az ember élvezze ezt a játékot, szerintem szükség van ahhoz, hogy a téma érdekelje, a témát élvezze, a politikát, a választásokat. De hogyha valakit érdekel ez, vagy akár egy kimondottan versenyről szóló játék, akkor mindenképpen ajánlom a figyelmébe a Campaign Trail-t. Talán nem meglepetés itt a YouTube-on már a nézők számára,
hogy szakmai elfogultságból kimondottan szeretem a vasúti témájú társasjátékokat. Hosszantartó vitát lehetne arról nyitni, hogy a Ticket to Ride az train game vagy nem. Én nem tartom annyira dominánsnak a vasúti hangulatot benne, viszont az Iberian Rails-ről, amikor megismertem ezt a játékot, egyből azok a klasszikus, számítógépen is megtalálható játékok, vasúti témájú játékok jutottak az eszembe, mint a Transport Tycoon, a Railroad Tycoon. Ugyanis amíg igazán a Ticket to Ride egy set collection drafting játék, az Iberian Rails viszont egy igazi vasúti játék. A játékban 5 cég akar vasutat építeni Spanyolországban, és a játékosok, ez egy erőteljesen licitálós játék, ebben a játékban a játékosok ezeket a vasúttársaságokat irányítják, mint vezérigazgató. Minden körben kiválasztanak egy karaktert, aki az adott körben őket képviseli, annak a társaságnak az élén, aminek a társaságnak a vezérigazgatói posztját épp megszerezték. Ez az épp megszerezték, ez azért hangsúlyos, mert lehetőség van a játékban arra, licitálás és sok pénz befektetésével, hogy egy más játékos által már felfuttatott sikeres vasúttársaság élén átvegyük a vezetést. A játékosoknak, mivel 2-től 5 főig játszható a játék, lehetőségük van arra is, hogy több céget irányítsanak, tehát a játékról úgy néz ki, hogy cselekszik a sárga cég, a piros cég, a zöld cég, a fekete cég, a kék cég. Tehát nem a játékosok cselekszenek, hanem cég sorrendben van. Ugye az adott cégnek az akcióját az dönti el, aki épp az adott céget irányítja. Könnyen elképzelhető, hogy egy játékos több céget is irányít, de az is elképzelhető, hogy van olyan kör, amiben egy játékos egyetlen egy céget sem irányít. A játékosoknak minden körükben 3 akciójuk van, vagy síneket építenek, tehát itt a Ticket to Ride-tól eltérően ténylegesen a vasúti pályákat meg kell építeni, és ez azért fontos, mert minél több várost kötünk össze Spanyolországban, a cég részvényei annál többet fognak érni. A második akció az, hogy a játékos úgy dönthet, hogy az által irányított cég részvényeire nyilvános licitet hirdet. A nyilvános licit ez úgy néz ki, hogy mindenki bemond egy összeget, hogy mennyit ajánl az adott részvényért, és amikor már csak egy játékos marad, az összes többi passzol, akkor az a játékos az adott összegért megkapja a cégnek a részvényét, és az összes többi játékos, aki rendelkezik annak a cégnek a részvényeivel, plusz a cég is a még bent lévő részvényeiért osztalékot kap. A harmadik akció pedig az, hogy a játékos úgy dönt, hogy nem nyilvános licitet hajt végre, titkos licitet hirdet a cég egy részvényére, ezért szintén jár hozam, viszont a 2 licit közt a nagyon nagy különbség az, hogy a nyilvános liciten befolyt pénz a társaság, a cég kasszájába kerül, a nem nyilvános liciten befolyt pénz pedig a játékos kasszájába. Ugyanis a játék külön kezeli a vezérigazgató személyes vagyonát és a társaság vagyonát. Bizonyos dolgokra a társaság pénzéből kell költeni, például síneket, vasúti pályákat építeni a társaság pénzéből lehet, míg a részvényekre licitálni viszont saját pénzből. Nekem nagyon tetszik ez a játék, nem győzöm elégszer hangsúlyozni, nagyon szeretem a vasúti témájú játékokat. A többször említett és általam nagyon kedvelt Ticket to Ride-hoz képest én itt tényleg azt érzem, hogy itt ez egy train game, itt a vasútról szól, tehát nem csak egy máz, nem csak egy hangulati elem a vasút, hanem itt ténylegesen ez egy vasútépítő játék. Nagyon
izgalmasnak találom azt a lehetőséget, hogy a sikeresen felfuttatott cég éléről ki lehet fúrni a másik játékost, megfelelő mennyiségű pénzzel meg lehet szerezni a vezetést abba a cégbe, és a karakterek is nagyon hangulatosak. Alapjában véve a karakterek, akikkel körről körre, minden körben más karakterrel képviseljük magunkat a cég élén, különböző hatásaik vannak. Alapjában véve megmondják, hogy hány egységnyi sínt építhetünk, ugyanis a Spanyolország térkép hexákra van felosztva, a játék legutolsó verziója, beta verziója alapján. Ezt láttam, mert korábbi tervek alapján nem hexás volt, most úgy néz ki, hogy hexás lesz, és akkor ez a karakterkártya megmondja, hogy max. Hány hexára és mennyi pénzért építhetünk síneket, tarthatunk-e licitet, nyilvános vagy titkos licitet tarthatunk, és vannak egyéb hatásaik is, tehát nem csak pusztán a 3 akcióra vannak hatással, úgyhogy én nagyon szeretem ezt a játékot. Nem minden játékra mondom azt ebből a listából, hogy meg fogom venni, de talán ez az egyik legbiztosabb, amit szeretnék a gyűjteményemben tudni, úgyhogy a 4. helyen az Iberian Rails. Elértünk a dobogóra, és a dobogó 3. helyén a Gloranta The Gods War című játék található. A Gloranta, bár nagyon sok helyen az interneten inkább Gods War-ként utalnak rá, ha rövidítik a címét. Én maradnék a Glorantánál, ugyanis ez a játék a nagyon korai 70-es, 80-as években megjelent szerepjátéknak, a RuneQuest-nek a világán játszódik Glorantán. Ez egy területfoglalós játék, a kiadója az a Paddles and Games, ami a Cthulhu Wars-t is kiadta. A Cthulhu Wars az számomra egy ismeretlen téma, mert amikor megláttam a doboz méretét, a figurák méretét és az árát, akkor úgy döntöttem, hogy bár nagyon szeretem a Lovecraftnek a munkásságát, és szinte minden játékot el lehet nekem adni a Cthulhu mítosszal, de ez a játék túl nagy és túl drága ahhoz, hogy én megvegyem. Úgyhogy ha minden igaz, az információk alapján, amit az interneten összegyűjtöttem, csak az alapján tudom azt mondani, hogy ez a játék a Cthulhu Wars mintájára készült. Minden játékos egy birodalmat épít a térképen, ezen a területfoglalós térképen. Minden birodalom egy nagyon primitív, elementális erőknek megfelelő istent imád. A különböző nemzeteknek, különböző isteneknek értelemszerűen különböző képességeik vannak. A játékosoknak szentélyeket, templomokat és ciguratokat kell építeniük, és az épülettel rendelkező tartományaikba, hasonlóan például a Chaos in the Old World-höz, oda tudja leidézni az egységeit. Mindenkinek van egy saját kis táblája, ezen vannak a fel nem épített épületeknek a tokenjei, van egy power track, nagyon hasonlóan a Chaos in the Old World-höz, tehát ebből költhetünk, és van egy, majdnem a fele a játékos táblának egy Hero Quest. Aki ismeri a RuneQuest szerepjátékot, annak ismerős lehet ez a kifejezés, van egy Hero Quest rész. Ezen feladatok vannak, 6 feladat. Ha valaki végrehajtja a játék közben ezek közül a feladatok közül bármelyiket, akkor oda tehet egy ajándékot az istenektől. Ez pedig a Sighthoz. Ismétlem, és szeretném lecsillapítani az első epizódban jogosan kitört Nerd Rage-et Sighthoz hasonlóan. Mi választhatjuk ki, hogy az épp még meglévő el nem költött, fel nem használt giftjeink, ajándékaink közül melyiket akarjuk elhelyezni erre a Hero Quest részre. Ezek bónuszokat adhatnak nekünk a harcba, extra akciókat adhatnak, vagy valami állandó hatást. A játékosok a köreikben akciókat hajtanak végre, a játék elején 4 alapakciója van mindenkinek, ugye mozgás, építés, termelés, egységlétrehozás, és hogyha mindenkinek elfogy a powerje,
akkor jön a következő fázis, amiben kapunk vissza erőt, hatalmat az istenektől, mégpedig a épületeink, a végrehajtott hero questek után, az ajándékok és a káosz terjeszkedése alapján. Ugyanis az egyik isten a játszhatók közül az a káosz, akinek az a célja, hogy lerombolja a világot, és egy új világ jön létre a régi romjain. A power, a hatalom fázis után jön a tanácsfázis. A tanácsfázisban van lehetőségünk győzelmi pontokat gyűjtögetni. Ha egy játékos eléri a 10 győzelmi pontot, akkor a világnak a tengelye az eltörik, kinyílik a káosz kapu, és a világ elkezd megsemmisülni. Innentől minden tanácsfázisban a játékosoknak meg kell próbálni bezárni a káosz kaput. Ha valaki eléri a 20 győzelmi pontot, akkor minden körben ki kell választani egy bírót, aki elveszíti a power, a hatalmának a felét, de kap 5 győzelmi pontot. Egy által választott másik játékos 4-et, következő 3-at, 2-t, és akár ez 6 játékos esetén mínuszba is fordulhat, és aki eléri így először a 40 győzelmi pontot, az nyer. Nekem azért szimpatikus ez a játék, és azért került fel ennek a 10-es listának a dobogós harmadik helyére, mert ismerem a világot, ismerem a RuneQuest szerepjátékot, és nagyon érdekel, hogy mit tudnak kihozni ebből a társasból, mennyire fogja tudni visszaadni a RuneQuest szerepjáték Glorantának a hangulatát. A játék amúgy úgy néz ki, hogy bizonyos elemei nagyon emlékeztetnek a Chaos in the Old World-re, bizonyos részei a Scythe-ra, bizonyos részei pedig a Cyclades, vagy Kükládok, magyarosan és görögösen társasjátékra. Nem biztos, hogy ha olyan ára lesz ennek a társasnak, mint a Cthulhu Wars-nak, hogy megveszem, de nagyon szeretném kipróbálni, és nagyon szurkolok neki, hogy jól adja vissza a Glorantának a hangulatát. A második helyezett, az ezüstérmes, nem egy új játék, egy 1993-as, 4-es játéknak az újrakiadása, mégpedig a eredeti játéknak az volt a címe, hogy Mutáns Krónikák Siege of the Citadel. Az új 2017-es kiadásnak csak Siege of the Citadel lesz a neve. A játék egy dungeon crawl játék, nagyon hasonlít a Imperial Assaultra, a Descentre vagy a Shadows of Brimstone-ra, avval különbséggel, hogy a Mutáns Krónikák szerepjáték világában játszódik. Ez a második olyan játék ezen a 10-es listán, ami egy szerepjáték világán játszódik. Én annak idején, a 90-es évek elején a szerepjátékokkal kezdtem a fantasy skifi, tehát az egész gamer hobbival megismerkedni, én a szerepjátékok felől érkeztem, és szerepjátékos voltam nagyon sokáig, és utána jött be az életembe a figurás játék, kártyajáték és a társas játék. A Mutáns Krónikák világa egy nagyon hangulatos világ, mindenkinek tudom ajánlani a figyelmébe. Egy nagyon sötét, de nagyon hangulatos világ. A játékban az a lényeg, hogy az 5 multicég, az Imperial, a Capitol, a Bauhaus, a Mishima és a Cybertronic végzett gárdistái megrohamozzák Alakhai sötét légiós Nefaritának a citadelláját, és ott különböző küldetéseket hajtanak végre. Van egy közös küldetés, ugye értelemszerűen egy játékos, és ez minden játékban rotál körbe, egy játékos irányítja a sötét légiót, a többi játékos pedig egy-egy cégnek a 2 végzett gárdistáját. Az összes emberi játékosnak, tehát az összes végzett gárdistát irányító játékosnak van egy közös küldetése, amit végre kell hajtani.
Viszont ezek az egymás ellen áskálódó és profitra törő multicégek mind titokban megbízzák a saját végzett gárdistáikat, mindenféle másodlagos küldetések és célok végrehajtásával is, amik bizonyos esetben akár üthetik is egymást. Úgyhogy ez még nem derült ki, hogy egész pontosan hogy lesz a játékban leszimulálva, de akár nagyon érdekes irányba is elviheti a játékot. A különböző cégek végzett gárdistáinak különböző képességeik, különböző tulajdonságaik vannak. Minden cég 2 katonát küld, 2 végzett gárdistát küld ebbe a kommandós csapatba. Mindegyik cég egyik végzett gárdistája egy lövész lesz, egy távolsági fegyverrel harcoló lövész, viszont a másik végzett gárdista az cégről cégre változó képességekkel rendelkező, változó specialitásokkal felszerelt, fegyverekkel felszerelt figura lesz. A Capitolnál tudom, hogy a második karakter az egy közelharci specialista lesz, a Bauhausnál pedig egy technikai specialista, egy hacker. A játékmenet az egy tipikus dungeon crawl játékmenet. Kockákra osztott térképlapkákból összerakunk egy helyszínt, mozgunk a különböző lapkák közt, és a különböző események, eventök, ellenfelek lapkákhoz kötődnek. Tehát ha bemegyünk egy helységbe, akkor annak a helységnek van eseménye, ott történhetnek bonyodalmak, jöhetnek ellenfelek, viszont ezek kimondottan lapkához úgy néz ki, hogy az adott lapkákhoz kötődően jelennek meg, hajtódnak végre ezek a hatások. A karakterek értelemszerűen az összes többi hasonló játékhoz hasonlóan itt is tapasztalati pontokat gyűjthetnek, pénzt gyűjthetnek, felszereléseket kaphatnak, vásárolhatnak. A tapasztalati pontban annyi az érdekes, hogy nem figuránként gyűjtjük a tapasztalati pontot, hanem cégenként. Tehát a 2 végzett gárdistánk együtt gyűjti a tapasztalati pontot, és együtt lép szintet. Nagyon, tehát a világból adódó specialitásokon kívül a játék nagyon hasonlóan működik szinte az összes Dungeon Crawl játékhoz, azonban megmondom őszintén, hogy én szeretem a Star Wars, de nekem a Mutáns Krónikák világa 1000-szer jobban tetszik, mint a Star Wars világa, úgyhogy én nagyon várom ezt a játékot, nem biztos, hogy egy olcsó játék lesz, de ez is egy olyan játék, amire azt mondom, hogy biztos, hogy meg fogom venni, és biztos, hogy itt akarom tudni a polcomon. Már összeállítottam ez a videóhoz az anyagot, nincs is itt a kis jegyzetemben, amikor azt láttam, hogy már az első kiegészítő is be van tervezve a játékhoz. A játékot amúgy a Modifius és a Fantasy Flight Games adja ki, és ugye az alapdobozban lesznek a figurák az 5 multicéghez és a Sötét Légiós ellenfelek, és az első kiegészítőben lehetőség lesz a játékosoknak a testvériség inkvizitorjait, szent harcosait és mortifikátorjait is irányítani, úgyhogy gudi, nagyon várom ezt a játékot, jelenjen meg minél előbb, ami várhatóan 2017. július, és minél előbb kimondhassam és játszhassak, és esetleg itt a csatornán bemutathassam majd a kedves nézőknek. Mielőtt az első helyezettet bemutatnám, azt a játékot, amit én 2017-ben legjobban várok, szeretnék egy kicsit beszélni arról, hogy milyen élmény is volt, milyen tapasztalatokat vontam le abból, ahogy ezt a listát összeállítottam. Van nagyon sok hasonló angol nyelvű lista a YouTube-on. Vannak olyan jól értesült és évek óta működő YouTube csatornák, amik természetesen 2016. december 31-e előtt már
megjelentették ezt a listát. Én annak ellenére, hogy 2017 áprilisban úgy gondoltam, hogy van létjogosultsága még ennek a listának. Nagyon sokan a nézők közül talán meg fognak lepődni, hogy bizonyos játékok, amik nagyon nagy hírverést, nagyon nagy hype-ot kaptak az interneten, nem szerepelnek ezen a listán, az én listámon. Nincsen semmi bajom a népszerű játékokkal, nincsen semmi bajom abban, hogyha egy játékot hype-olnak és ünnepelnek, izgatottan várnak, ajnároznak. A tavalyi év egyik legnagyobb sikere volt ugye a Scythe, imádom. Nem érzem úgy, hogy bármiféle önkifejezés lenne a számomra, hogy csak azért sem teszek fel a listámra népszerű játékokat, hogy ebben megbotránkozást keltsek, vagy ebben mutassam meg, hogy én mekkora egyéniség vagyok. Bizonyos játékok, amiket nagyon sokan nagyon várnak idén, azért nem kerültek fel erre a listára, mert egyszerűen nekem nem tetszenek. Több száz játékot átnéztem ahhoz, hogy ezt a 10-es listát összeállítsam, és bár a hasonló külföldi listák videókban elmondják a műsorvezetők, hogy milyen nagyszerű év lesz a 2017, és milyen csodálatos játékok fognak megjelenni. Ebben egyetértek, viszont két számomra nagyon negatív trendet tapasztaltam, miután több száz játékot átnéztem. Az egyik az, hogy miután népszerű lett a Pandemic Legacy, mindenki azt hiszi, hogy a Pandemic Legacy szerzője bármihoz hozzányúl, az aranyjá fog változni, másrészt pedig minden játék jobb Legacy-val. Idén nagyon sok játék fog megjelenni, ami nyíltan hirdeti, hogy Legacy játék, vagy hogy ahhoz hasonló, de hogyha megnézzük tartalmilag, akkor Legacy játékról van szó. Nagyon sok játéknál nem érzem azt, hogy bármiféle szükség lenne arra, hogy ott legyen a borítón, hogy már pedig Legacy. Úgy érzem, hogy itt szenzációhajhászásról és a társasjátékosok és a vásárlók kicsit megtévesztéséről, becsapásáról van szó. Egy fél év alatt felugrott a Pandemic Legacy az első helyre, akkor csináljunk Legacy játékokat, mert biztos baromi sokat lehet majd keresni velük. Nem találtam eddig sem a megjelent játékok között, és most 2017-ben megjelenő játékok közt sem találtam igazán még olyan Legacy játékot, amire azt mondanám, hogy ez az, ami nekem Legacy játék, és ez nagyon tetszik, és ebbe kell a Legacy, és élvezem. A másik pedig, ami nekem szívem csücske, hogy mindenféle társasjátékot ész nélkül a kiadók teletömnek figurákkal. Mégpedig festetlen figurákkal. Én 1992 óta játszok Warhammer 40-et és Warhammer Fantasy-t, nagyon szeretem a figurás játékokat, de rengeteg játékban több mint tucatnyi, de akár, ha egy kicsit nagyzó, több tucatnyi játékban láttam ezt a több száz játék közül, hogy ész nélkül benyomják a figurákat, semmit nem ad hozzá a játék értékéhez, semmivel nem jobb, de beleteszik a figurákat, mert most ez a trend, vagy mert talán azért, mert így drágábban lehet eladni a játékokat, nem tudom, de nagyon sok játékban, ahol semmi keresni valója nincs a figuráknak, teltömik figurákkal. Most is játszok figurás játékokat, nagyon szeretem például az X-Winget. Életemben nagyon sok figurát kifestettem már, és nagyon sok figura kifestéséhez hozzáfogtam, és abba hagytam, és elrontottam, és földhöz vágtam. Bizonyos játékokban nem kellene ezt a játékosokra rá terhelni, ráerőltetni. Ha egy játékban nem életbevágó, tehát maga a játék nem úgy van kialakítva, hogy kimondottan figurára van, bár ha azt mondjuk, hogy vegyünk egy olyan játékot, mint az Imperial Assault, vagy bármilyen más Dungeon Crawl, térképlakákból áll a játék, és mezőkre van osztva, tehát lépkedni kell rajta a figurákkal. Még ott sem mondom azt, hogy egy ilyen műanyag talpba állított papírkép nem felel meg ugyanannyira, de jó, egy Dungeon Crawl játék, vagy egy hasonló játék, ami kimondottan úgy van felosztva, hogy mozogjunk rajta figurákkal,
Persze az ilyen játékban kell a figura. De nagyon sok 2017-ben megjelenő játéknál azt láttam, hogy nyakra fölre rakják őket figurákkal, és ez nekem nem tetszik. Mindezek mellett én is azt mondom, hogy nagyon jó, nagyon sok nagyon jó játék fog megjelenni ebbe az évben, de ezt a két trendet úgy érzem, hogy szerintem ok nélkül erőltetik a kiadók. Mindegy, ennyi. Egy kicsit ezt mindenképp szerettem volna elmondani a lista kapcsán, hogy én mit látok ebbe az évben, mit láttam, milyen trendeket pozitív-negatív irányba, miután több száz játékot átnéztem. 100 szónak is egy a vége, jöjjön az első helyezett. Ha 2016-ban készítettem volna ilyen listát, akkor biztos, hogy a Sight lett volna az első. Zseniálisnak találom a játék hangulatát, zseniálisnak találom a kivitelezését, nagyon szeretem a Stonemaier Games játékait, és épp ezért 2017-ben az a játék, amit legjobban várok, a Charterstone. Pont most, mielőtt ezt az első helyezettet bemutattam volna, panaszkodtam egy kicsit arról, hogy nem láttam még értelmét a Legacy-nak, mivel nem találkoztam még olyan Legacy játékkal, amire azt mondtam volna, hogy ez aztán nagyon jó, és ide kell a Legacy, és ez az, amire a Legacy-t kitalálták. Se a Pandemic, se a Seafall, se az a rengeteg játék, ami idén ki fog jönni, és direkt vagy nem direkt módon, de utal rá, hogy Legacy. Nem éreztem úgy, hogy megfog a témája, megfog a kivitelezése. Talán a Charterstone lesz az. A Charterstone egy félig kooperatív játék lesz, amiben egy közös falut építenek a játékosok, munkások segítségével. 100 lehetséges épület van, és ezt a 100 lehetséges épületet matrica formájában 100 lehetséges épületből 36-ot lehet maximum megépíteni. Tehát ez a közös falu, amit építenek a játékosok, ez maximum 36 épületet tud tartalmazni. Ha megépítünk egy épületet, avval kimódosítjuk a táblát, ugye mert matricás kivitelezésű lesz a játék, és ezek az épületek újabb és újabb akciókat tesznek majd elérhetővé a játékosok számára. A játékban alapjába véve lesz egy 12, emlegettek már 10-20-at is, a legutolsó információ az, hogy egy 12 epizódból álló kampányból fog állni, ez lesz benne az alapszabálykönyvben, és hogyha lejátszottuk mind a 12 játékot, akkor Jamie Stegmaier szerint kapunk egy játéktáblát, amin egy fantasy, steampunk hangulatú településépítő játékot játszhatunk, és amiben az lesz az érdekes, hogy mivel ez egy Legacy típusú játék, nem lesz két olyan játék tulajdonos, akinek a táblája ugyanúgy fog kinézni. Felkeltette a kíváncsiság, az érdeklődésem a dolog, nagyon kíváncsi vagyok, ezt a játékot várom legjobban az évbe, mihens lehet, meg fogom rendelni, nagyon érdekel, és nagyon bízok benne, hogy ez lesz az a játék, amire én is a nagy Legacy szkeptikus is azt fogom mondani, hogy van értelme a Legacy-nak, hát ezért találták ki a Legacy-t. Ez a játék aztán helyére tette a dolgokat, hogy miért is van értelme Legacy társasjátékokat csinálni. A hangulat olyan picit semleges, de sokak által befogadható szerintem, nekem is tetszik. Nagyon kevés dolgot lehet jelenleg még tudni a játékról, valószínűleg csak 2017 év végén vehetjük a kezünkbe, de én türelmetlenül, de nagyon-nagyon várom, hogy megjelenjen, és nagyon szeretném, hogyha ez lenne az a játék, amire én is, és nagyon sokan még, akiknek hasonló a véleményük, mint nekem, azt fogják mondani, hogy na végre egy értelmes Legacy játék. Nagyon szépen köszönöm a kedves nézőknek a mai figyelmet. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a nézőknek mik azok a játékai, akár erről a listáról, akár saját kútfőből, amit
nagyon várnak, hogy idén megjelenjen és játszhassanak vele. A kommentekbe várom a kedves nézőknek a tippjeit, ötleteit, vágyait, hogy mik azok a játékok, amiket várnak 2017-ben, hogy megjelenjen és játszhassanak vele. A forgatás napjára való tekintettel kellemes hétvégét és áldott húsvéti ünnepeket kívánok mindenkinek. Dudás Lajos voltam, ez pedig a Kocka el van vetve 3. epizódja volt. Üdvözlöm a kedves nézőket, amíg újra találkozunk, mindenkinek jó játékot kívánok, viszont látásra, sziasztok!